A hiénák mind komolytalanok. Durvák és rémesen buták. De talán mégis hasznomra lehetnek, hogyha mind engem támogatnak. Mi nélkülem senki se vagytok, csupa bűz ez a mocskos bagár. Ha csontod is rágsz, nagyon vigyázz, neked teljes figyelem jár. Hisz látom a bamba pofádról, hogy fejedben nem süt az ész, de szólok a nagy változásról, aki úr lesz ma bármire kész. Egyre több, egyre jobb lesz a mócsink, már ma is van a holnapi hús. Én csak annyit mondok, hogy meg lesz a goncod, a helyünkbe hordod, már sose lesz gondod. Bár tudom, hogy furcsa, de nektek lesz jobb, ha egyszer majd végül enyém a trón. Hisz a jobb akkor ti nektek áll. Készülj hát! Lézen is vagyunk, de minek? Hogy meghalljon a király! Miért áll beteg? Fogjuk ölni, Szimbával együtt. Nagy ötlet! Minek a király nem, nem lesz? Nem lesz több király. Most tovább, már hogy ne lenne? Azt mondtad? Én leszek a király, tartsatok velem, és többé nem maradtok éhesen. Igen, ez nem a jó! Ért krit prokó, csak szolgáltok, mert mindenkit feladat vár. A jövőtök reménnyel teljes, ha majd én leszek a vezér. A lényeges nagy főszabály ez, nincs más szima, csak az enyém. Ezután igazán csoda rend lesz, ezután jön a tervszerű lény. A szigorú érvek, a jogosult érdek, az elnyomott évek, itt erővé érnek. Így leszek majd